fáradtságot és megtiszteltek jelenlétükkel. Köszöntöm dr. Szűcs Lajos országgyűlési képviselőkkel, országos gyűlés jegyzőjét. Köszöntöm a Pest megyei KDNP alelnökét, Horák Maria. Harag Péter elnök úr picit később fog, mert országos teendői így teszik lehetővé. Hát végül is ugye most a kampány elkezdődött. Ugye most elkezdődnek a nagy ígérgetések innen-onnan, ki mit fog fejleszteni, ki mit fog építeni, beruházni. Most ugye mivel mi keresztény párt vagyunk, nekünk lényeges az is, hogy nem mindig csak a fejlesztésekről, hogy egy település mit tud megvalósítani, mindig csak arról beszéljünk. Hát nagyon lényeges természetesen, hisz ugye a település vezetésének az egyik fő irányvonala ez. De egy lényeges dologról mindig megfeledkezünk, mert úgy tartjuk mi, hogy nagyon lényeges a lakosság lelki egyensúlyának megteremtése. Megkérem Szűcs Lajos elnök urat, hogy a kampányító beszédét tartsa. Milyen tisztelt hölgyeim és kedves képzelőek, azt gondolom, hogy itt a Péter is meg fog érkezni. Nem óhajtok túlságosan sok butaságot mondani. Egy dolgot mindenképpen szeretnék elmondani, az, hogy egy döntő változás van ezen a településen is. Márpedig az, hogy végre egy olyan összefogás tudott létrejönni, amikor a Fidesz és a KDNP, és még mondhatnám, hogy nagyon sok civil ember össze tudott fogni, és egy közös listát és egy közös polgármester jelöltet tudott elindítani. Az egy rég Vasalbert műben van benne, hogy aki nem néz hátrafelé a hóviharban, nem figyeli a lábnyomait, az egy idő múlva elkezd körbe járkálni. A mondatoknak jelképes jelentősége van, hiszen ha visszafelé tekintünk, akkor jól láthatjuk, hogy a mostani helyzet, a mostani önkormányzati összeállítás az úgy tudott kialakulni, hogy 2010-ben és előtte sem volt igazi összefogás. És ennek az lett az eredménye, hogy a polgári gondolatokat ápoló egyesületek, civil szervezetek és pártok egymás erejét szétforgácsolva másokat juttattak pozícióba. Ez a legfontosabb üzenete, és emiatt érdemes és emiatt kell hátrafelé nézni. Ennél többet nem kell vele tenni, hiszen az időt és az eltelt döntéseket nem lehet megváltoztatni. Most viszont egy olyan helyzetet tudunk teremteni, amikor van jelöltünk, közös jelöltünk, van minden körzetre jó képviselő jelölt, őket kell támogatni. A Kádár Laci elmondta azt, hogy sok ígérgetés és sok minden szokott ilyenkor elhangzani, és a választási kampány ilyesmiről szól. Én azt szeretném mondani, hogy nem erről kell szóljon. Arról kell szólni, hogy mindannyian valakinek vagyunk a szomszédai. Mindannyian valamilyen családhoz tartozunk. És mindannyian ebben a kis lakóközösségben valami kis problémával mindig rendelkezünk. A helyi politizálás arról szól, hogy megmerjük-e mondani egymásnak a véleményünket. Elmerjük-e mondani, hogy a másiknak az árka az nincs kitisztítva, nincs eltakarítva a hó, nem ég a villanylámpa az utcán. Ezek a kicsi, apró ügyek, amikből összeáll egy település élete odáig, hogy van-e óvoda, működik-e az iskola, leaszfaltozzák-e az utcákat, jár-e busz, és ha az jár, az milyen időközönként és milyen menetrenddel. Ezekből a kicsi apró dolgokból áll össze a nagy egész, amit úgy lehet egy helyi önkormányzat, és mi esetünkben Pécel város önkormányzása.
2014-es év az egy elég érdekes év volt, hiszen most már a harmadik választásra készülünk, hiszen volt tavasszal áprilisban egy országgyűlési választás, ahol az önök megtisztelő bizalmából én lehettem ennek az újonnan kialakult körzetnek az országgyűlési képviselője. Volt utána egy sikeres európai parlamenti népszavazás, és akkor azt mondhatjuk, hogy ez mind-mind annak a munkának az eredménye, amit itt lévő emberek, kedves barátaink, Pécelen segítettek és elvégeztek. Nincs tehát másra szükség, mint gyakorlatilag azt a 41 néhány napot, ami még október 12-éig hátra van, azzal a munkával töltöttünk tavasszal, elmenni a szomszédhoz, elmenni a baráthoz, elmenni a rokonhoz, és elmondani neki azt, hogy ennek a október 12-i napnak különös jelentősége van, hiszen egyszer már döntöttünk az ország és benne utána az Európa és benne az ország ügyeiről, és most jön a legfontosabb október 12-én a helyi közügyeinkről való döntés. Én föl szeretném mindenkinek a figyelmét arra is hívni, hogy ez az október 12-i választás abból a szempontból is új és fontos, hogy nem 4 évre, hanem 5 évre szól az a döntés, amit meg fogunk hozni. A legnehezebb dolog pontosan az, hogy úgy beszéljünk az önkormányzati választásról, hogy higgyük el, hogy van értelme és van fontossága ennek a döntésnek. Én is érzem, és azért mondom, hogy néha mozogok bennünk a kísérletek, hogy egy évben 3-szor az embereket megmozgatni egy választás miatt, ez kicsit nehéz. Furcsa ez a helyzet, de ez a mostani 2014-es évben áll így, hiszen 5 év múlva lesz innentől kezdve az Európa Parlamenti választás, 4 év múlva lesz országgyűlési választás, és az időben mindig el fog tolódni. Legközelebb már is sem merem mondani, hogy hány év múlva lesz egyszerre Európa Parlamenti, országgyűlési és önkormányzati választás. Én annyit szeretnék még hozzátenni, hogy természetesen lesz lehetőségünk egy helyi polgármestert választani, lesz lehetőségünk helyi képviselőket választani, ahol, és akit érint, már nemzetiségi önkormányzatot is választani, és lesz egy megyei önkormányzati választás is, és ott is kérem önöket, hogy majd támogassák a Fidesz-KDNP listáját. Én az elején ennyit szerettem volna mondani, hiszen nem szabad nekem átvenni most itt a főszerepet, hiszen az országgyűlési kampányban én voltam a főszereplő, most pedig a székeken ülők, a főszereplők, önöknek jó döntést, és a döntéshez pedig még azt a 41 néhány napot munkával eltöltve jó fáradtságot és megfelelő eredményeket kívánok. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a képviselő úrnak az épületes beszédét és a tanácsokat, és csatlakozva a mondandójához, mi 2010-ben rögtön visszanéztünk, és a helyi Fidesz-KDNP értékelte a vereség okát, és onnan elkezdtünk dolgozni, és ez tulajdonképpen 4 éves munkáknak az eredménye, hogy végül is a Fidesz-KDNP ilyen erős és jó csapat, és ilyen erős és jó képviselőjelölteket tudott állítani. Most átadom a polgármester jelöltünknek, dr. Huszák Robertnek a szót, hogy a programjában parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntök. El kell mondjam, hogy nem vagyok nagy retorika így szakember, de leginkább a hivatali oldalon képviseltem eddig a lakosság érdekét, és az se jellemzően Pécelen, hanem is hiszeket gazdasági pénzügyi osztályvezető. Én azt gondolom, hogy ott egyébként sokkal jobban mennek a dolgok, mint Pécelen, de gyakorlatilag azt a mintát szeretném azért valahogy Pécelre átültetni. És akkor most nekiállok olvasni, mert elég sok mondani való, és nem szeretnénk semmi kihagyni abból, ami arra készített bennünket, nyájunkat, hogy összefogjunk és elinduljunk ezen a 2014-es októberi helyi önkormányzati választáson. Először is ugye el kell mondjam, hogy most hétfőn leadtuk a 64 ajánlóügyet, illetve összesen 128
ajánlóívet. Köszönöm mindenkinek a segítségét, aki aláírásával támogatta a jelölteinket. Tegnapi nap folyamán megtörtént a jelöltény nyilvánítás, tehát a honlapon minden egyes képviselőnk most már hivatalosan is jelöltként nevezhető, és ő magam is a Fidesz KDNP polgármester jelölteként beszélek most már. Először ugye elmondanám a motivációt, sokat gondolkoztam azon, hogy vállaljam egyáltalán ezt a jelöltséget, hiszen nekem ugye elmondtam, és ezeken van jó állásom, van több diplomám is, megvan a meghatározott tisztes keresetem, onnét, és ugye a negyedik kisgyermekünk most született meg Péterke 8 vagy 10 napja, úgyhogy elég nagy családi feladatok előtt állnak. Mindazonáltal mégis azt vettem észre, hogy itt vagyok, és jelöltként kell beszámolnom a motivációkról. Ennek a oka a következőben keresendő. Én sokkal jobban szeretném, hogy egy olyan városba élnénk Pécelen, ahol nem kell félni a polgároknak az adótól, az adóterhelésektől, nem kell félni a polgároknak attól, hogy a város megint csődbe kerül, nem kell félni a polgároknak attól, hogy a városvezetés kiveszi a hatalmat a nép kezéből és lakossági fórumok nélkül döntésekben bonyolódik. De visszatérek az olvasmányhoz, mert ide azért írtam, mert csak hajlamos vagyok én elkalandozni. Szeretném, hogyha a képviselői döntések a lakosság tényleges akaratát tükröznék. Legyen az adó, vagy közlekedési, vagy egyéb kérdés. Sokat törtem a fejemet a jelmondaton, amit az óriásbakát szeretném találni. Tetszettek látni az óriásbakát, hogy van egy saját helyi jelmondat, ami a Fidesz arculatán belül a helyi képviselők, polgármesterjelöltnek kell kitalálni. Gondolkoztunk rajta, hogy mi legyen ez a jelmondat. Önökért, miértünk, hogy legyen felelősséggel Pécserért, mindig jó hangzik, de egyik sem stimmel 100%-ban. Az ihletet végül az elmúlt hónapok képviselői gyakorlatából merítettem, hiszen úgy érzem, Pécelen a városvezetés hibája a nyilvánosság hibájából fakad. Nyilvánosság hiányában a képviselőtestület elidegenedett Pécel lakosságától. Nincs nyilvánosság, nincs nyilvános tévéközvetítős, titkolózás van, ami nem helyes. Van egy egyoldalú csatorna Pécelen, péceli hírek, de ez csak a töredékét tartalmazza annak, amivel képviselőként nap mint nap akár a tegnapi nap folyamán is szembesültünk. Nem lehet úgy döntéseket hozni, hogy a lakosság véleményét nem hallgatjuk meg. Csak néhány példát mondani. Nemrég hallottuk az örömteli bejelentését polgármester úrnak. Nino Park épülő Pécelen. Milyen jó lesz nekünk. Mindenki tudta, hogy mi történt. Ellenkezésem ellenére olyan helyre két temető közé sűrű lakott tövezetbe került volna a Nino Park, ahol képtelenség lett volna parkolni, nem is beszél az enged emberek uralmáról. Temetők, halottak kegyeleti jogai és a lakosok érdeke nem igazolta a képviselőtestület döntését. Mi volt a baj? Nyilvánosság és élő kapcsolat hiányában kimaradtak a péceliek az őket érintő döntésből. Ennek eredménye lett az, hogy a lakosság visszavette sorsának irányítását, önszerveződött és érdekei védelmében maga szervezett lakossági fórumot, amely végül helyes irányba kényszerítette a döntéshozót. Nekem senki nem mondja, hogy 63 éves idős hölgyek és bácsik felmennek a péceli honlapra, a képviselő anyagokat onnét megtalálják, letöltik a laptopjukra, és azt elolvassák. Ez nem nyilvánosság, ez ámítása a népnek. Ugyanezt tapasztalhatunk egyébként adóügyekben, adórendeletek ügyében, ahol 3 évig kellett eltenni, de a lakosság háta mögött hozott rossz és törvénysértő adórendelet, lakossági panaszok és aláírásgyűjtések, kormányhivatali és alkotmánybírósági kötelezés után normatív számtalan egyéb döntés, katasztrófavédelem megvásárlása, felüljáró elhelyezése, a jelenlegi péceli rendezési terv, amit nem tudom, hogy önök úgy tudnak, de tegnap hagyta jóvá a hatalmas csapata. Véleményezési szakaszának ennek a lezárása, jóváhagyása, hitelfelvétel a termál terület elzálogosítása, a lakossági akarat nélkül lakosságot megkerülve történik, és történt, és történik most is, tegnap is. A jelmondat tehát a legfontosabb
legfontosabb kérdést feszegeti, hiszen a városvezetés akkor tudja jól végezni a munkáját, ha megkérdezi a lakosságot arról, hogy a lakosok mit is szeretnének. A városlakók nem börtönbe lakó foglyok, akiket be kell zárni, diktálni az életmódjukat, vagy kívülről rájuk kényszeríteni egy olyan rendet, amelyet nem szeretnének. Nagy családosként van rájövezetve, hogy a szülő szerepe mekkora felelősséget jelent, és milyen súlya van az életünkben. A család boldogsága függ tőle. Ugyanígy egy péceli polgármester, egy péceli képviselő testületnek a felelőssége, hogy a péceliek boldogsága függ tőle. Sok szülő meg sem kérdezi gyermekeit arról, hogy merre menjenek nyaralni, milyen játékot szeretnének, mit sportoljanak. Ebből egy nagyon rossz kapcsolat alakulhat ki. Én azt gondolom, hogy ez az egyoldalú kapcsolat, ez sem a családban, sem egy települési lakossággal nem megfelelő, ez nem viszi előre a város fejlődését. A gyerekek tudják, hogy mit szeretnének, de megkérdezés hiányában végül mindenki boldogtalan lesz. Én szeretem, a családom boldog, ezért mi otthon családi fórumot szoktunk tartani napjaink kérdéseiről. Megbeszéljük, hová menjünk kirándulni, hogyan rendezzük be a szobát, milyen kisállat tartsunk. Természetesen korrekt tájékoztatást adunk a gazdasági lehetőségeinkről is. Sokszor megkapom kérdésként, 10 vagy 14 éves autókat már sokatszor visszük a szerelőhöz sikertelenül, hogy mikor vásárolnak végre új autót. Ilyenkor őszintén el kell mondanunk a gyermekeinknek, hogy sajnos erre még várni kell, hiszen egy 4 gyerekes családban gondolni kell a jövőre is, és ezt úgy gondolom, hogy Pécelen ugyanígy kellene csinálni a városvezetőknek is, hogy el kell mondani, hogy mikor minek van itt az ideje, és milyen gazdasági lehetőségek vannak. Én egy jó működő családot igyekeztem felépíteni odahaza, és fontosnak tartanám, hogy Pécelen is egy jó működő családmodell legyen a városvezetés mintaképe. Csapatunknak vannak 5, 4, 3 gyerekes képviselőjelöltei, vannak apukák, anyukák, sok unokás, nagypapák. Tehát most elmondhatom, hogy miért alakult úgy a elmondat, hogy vezessük közösen a városunkat ez a történetet. A programról néhány szóban mondanék, hogy ugye nagyon fontos lenne szerintem a nyilvánosság. Hiszen a nyilvánosság interaktív városvezetés a legfontosabb eleme a demokráciának. Ez visszatartja a városvezetést attól, hogy korrupció legyen. A nyilvánosság, amely azonnali beavatkozási lehetőséget biztosít a városlakóknak, ha valami nem tetszik. A nyilvánosság az, ami biztosítja azt, hogy a városlakók azonnal közbe tudjanak avatkozni, ha a képviselőtestet nem dolgozik, ahogy kéne. Ez egyébként a nyilvános televízió közvetítés, ami ugye ígéretként elhangzott 4 éve, de aztán nem lett belőle semmi, ez szolgál a megfelelő lehetőséget a lakosoknak a tájékozódásra. Mert az közvetíti, amit a képviselők elmondanak, nem pedig azt, amit a polgármester úr vagy adott képviselő tolmácsolni szeretne. Nemrég kaptunk polgármester előterjesztést a Leonor Gesztenyés óda teteje helyett egy új ódaépítési terv pályáztatásáról. Polgármester úr bekért 3 ajánlatot, 2 közül egymás mellett lakik Magnóton. A pályázatot péceli vállalkozók nem is ismerték meg, pedig 16 millió plusz áfás tervezési díj volt a tét. El kell, hogy mondjam, vannak tervek, hiszen annak idején is, ugye kimondhatom a nevét, mert nyilvános volt, Sejber Zoltán úr még a Benkovics polgármester idejében elkészítette a Topolyosban a 6 csoportos ódára vonatkozó terveket, az akkor komoly pénzbe került, nyilván ezt kellett volna aktualizálni, de nem 20 millió forintért. Legjellemzőbb például a lakosság véleményének a semmibevétel a felüljáró kérdése. Ez már olyan fokban felháborító és visszaélésszerű döntés, ami miatt törvényszékhez fordultunk. A népszavazási kezdeményezésünk helyi választási bizottság által történő elutasítása miatt, hiszen ők azzal indokolták, hogy levágják a pécelt, és nekünk a népnek, a képviselőknek nincs beleszólásunk, hogy ez egy magasabb szintű állami beruházás, amire népszavazást a törvény elejénél fogva nem lehet tartani, ez nem igaz, tehát ilyet nem tartalmaz a törvény. A vasúti felüljáró megépítésével a vasúti lakók amputálva lesznek városokból. Gyakorlatilag kialakul egy elzárt városrész. Ez a Pécel lakosságának felét harmadát jelenteni lélekszámmal. Az itteniek vagy 45 percig fognak várni a MIF leírása szerint a fokozott vonalközlekedés miatt, hogyha a második vágány is kiépül,
Vagy pedig bemennek a nullásig Budapestre, utána visszajönnek a városközpontba, ahol az iskolák, posta, egészségház és üzletek találhatóak. És ez egy sürgősségi döntéssel született ez a képviselőtestületi határozat. Kezdeményezésemre készült egy lakossági tájékoztató, aztán utána azt már úgy mutatták be az újságban, hogy ez valójában egy lakossági fórum. Ezen a fórumon rengeteg ellenében elhangzott a felüljáró elhelyezésével kapcsolatosan és a szintbeli átjáró megtartása mellett más lehetőségeket is kutatva, hogy ne zárjuk el a vasúton túliakat az átjárástól, de polgármester jelen pillanatig is fenntartja hatályban ezt a hibás és rossz döntést. Egyébként 2015-ben elindul a fejlesztés a leírtak szerint. Terveink között szerepel a lakossági terhek csökkentése. Sokan kérdezik, miből szeretnénk megoldani az adó csökkentését. Hát én azt gondolom, hogy ezt erkölcsileg is tartozunk ezzel Pécel lakosságának. Tehát akkor, amikor bulikra, rendezvényekre, mindenféle ilyen kétes közbeszerzésre, egymás mellett raknak a tervezők, fejlesztők, ekkora pénzeket kivesznek a város büdzséjéből, vagy éppen arra, hogy az egyik képviselőnek lecsökkentsék a bérleti díját a felére, 15 éves szerződést kössenek, akkor a lakosoktól erkölcstelen az, hogy beszedünk mérhetetlen adókat, 900 forintos építményadót, 11 000 forintos kommunális adót, és azt a telekadót, procedúrát, amit ugye a itteni péceli javarészt a Rákosvölgye TSZ-ből vagy kárpótlásból szerzett tulajdonok után végig kellett szenvedniük a péceli lakosoknak. A válaszunk, hogy miből tudjuk ezt megoldani, egyben a programunk harmadik eleme, a veszteségforrások megszüntetése. Feleslegesen fölcsapokat el kell zárni. Gondolok a városüzemeltetés 30 millió forintos veszteségére. Nem egészséges külső vállalkozó kártére bízni a városra vét. Ellenőrizhetetlen a bérek kiáramlásra, ellenőrizhetetlen az eszközbeszerzése. 4 év alatt 2 beszámolót láttam, mindkettőt az idén nyáron, pedig a törvény előírja, hogy leadás előtt a tulajdonosoknak, jelen esetben az önkormányzatnak évente kellene jóváhagyni a mi tulajdonosnak ezeket a beszámolókat. A szöveges indoklásból kiderül, hogy a 4 millió számítógépes programot szereztek be 2013-ban, 2012-ben, mert 2 évet tárgyalt egymás után. Majd használhatatlanság miatt 2 év múlva újabb programot kellett vásárolni. Tehát én azt látom, hogy a kinevezéseknél a polgármester sokszor úgy indokolja, hogy hát ő nem fogja kitenni annak a pályázatokat, hogy pályáztassa ezt az álláshelyet, hiszen úgyis megvan a elfogultsága, hogy akit szeretne polgármester, illetve az ő részén az ő csapata. Ezért teljesen fölösleges másokat behívni. Na most így alakult az, hogy például a vízmű igazgatót, akit pályáztatás nélkül annak idején behozott, és aki összezördült az egyik képviselő úrral, valami vízdíj számlázási problémák voltak. 3 hónap múlva gyakorlatilag fölmentette az állására, a fegyelmét szeretett volna adni a számvitelrendjének a megsértésére hivatkozással, de ugye az a végén nem történt meg, mert ez nem lett volna fel az a szerencsétlen emberrel, aki ide jött és dolgozott. Gyakorlatilag nem az ő hibája volt az, ami történt. Sokan nem tudják azt sem, hogy a város közel 16 millió forintot fizet ki rendszergazdai feladat ellátására. Van olyan szerződés, ahol a vállalkozó hónapig nem fizet, majd hálából a városvezetés lefelezi a bérleti díját, a felhalmozott hátralékára kb. 4 millió forint bérletbeszámítást engedélyez, a szerződését 15 évvel meghosszabbítja ezen egy idejűre. Tehát most így folyik a rendes gazdálkodás Pécelen, ezt úgy kommunikálja Gyurienc Némével a polgármester úr, hogy most már lett van Pécelen a gazdasági stabilitás ideális állapotát elérte a városon. A vízmű Kft., amelynek nemrég 200 millió forintos nyereséget hozott a városnak, rendkívül magas vízdíjak ellenére 25 millió forint veszteséggel zárta az elmúlt évet. 2000 miért? Pusztán azért, mert tömörült egy nagyobb szervezetben, ez nem lehet indokolni. Felül kell vizsgálni a hivatal és intézmények létszámát is, hiszen törvénytelen az adóztatás, az adóosztály túlburjánzásához vezetett a rengeteg peresült. Nyilvánvalóan ez nem a minőséget fémjelzi, hogy többen dolgoznak,
itt zajló munkának, hanem a mennyiségét. Sajnálom az itt dolgozó kollégákat, én is a osztályvezetője vagyok is a szegem. Hisz olyan levest kell enniük és megetetniük a péceliekkel, amit nem ők főztek. A törvénysértő rendelet peres és bonyolult ügyeket szül, amiből pénz nem jön be a városnak, csak viták, kiabálások, pereskedések, kártérítések adódnak. Programunk következő eleme ebből következik, a peres ügyek lezárása. Polgármesterről elmondtam, hogy ez teljesen normális, most a termálterület is per alatt állnak az adózókkal is, ugye nem akarják befizetni 280 forintos adót, per alatt állnak, mert ugye följelentett gyakorlatilag nekik, akik úgy éreztek, hogy nem megfelelő módon vitte a városnak az ügyeit. És hát most el kell mondanom, hogy ennek az lett az eredmény, hogy például a termálterületen megbukta a várost mostani információ szerint a per. Nekünk az egyetemen azt tanították, hogy volt Kínában egy úgynevezett mandarin bíráskodás, ami azért mutatja azt, hogy megfelelő súlyokkal és ellensúlyokkal kell odafigyelni a polgárok igazságára, és nem szabad állandóan perbe bocsátkozni. Ez a kínai bíráskodás, ez a mandarin bíráskodás volt, ahol a mandarin berendelte a peres feleket, azok elmondták a panaszokat, és akkor a következő történt. A felek mindegyikét neki szabott egy büntetést, meghatározott botütést vagy egyéb anyagi javaknak a elkózását, és ennek az lett a következménye, hogy hamarosan lecsökkentek a perek, és a végén mindenki megpróbált konszenzusra jutni. Én azt gondolom, hogy ez az üzenet kellene szóljon Pécelnek is, hiszen a perbe bocsátkozás az mindenképpen sokkal költségesebb, mint egy egymás melletti megegyezés, hiszen a emberek vagyunk és mindenkinek a érdekét nézve konszenzusra kell jutni a vitás ügyekben. Rendbe kell tenni a könyvelést is. 2012 évben 8 hónapig nem volt könyvelése a polgármester úrnak a bevallása szerint, hogy erről ismeretlen tettes ellen feljelentésre. Tehát el kell mondani, hogy ugye nyilván a tettes az nem ismeretlen, mert hát benne van a MÖTV-ben, Magyarország önkormányzati törvényében, hogy a gazdálkodás szabályszerűségéért a polgármester, a gazdálkodás stabilitásáért pedig a képviselőtestület a felelős. Nem tudom, hogy mire jutott a nyomozás, azaz egy biztos, hogy a költségvetést és a zárszámadást jó szívvel elfogadni egyik évben sem tudtam. Leginkább nemmel vagy tartózkodással szavaztam. Képtelenség meg azt is megmondani, hogy mennyi a 2014 évi hiány. A kampányban rengeteg rossz minőségű út készül, ki tudja miből. Az útberuházás szerkezetére vonatkozó engedélyes terveket hónapok óta hiába kérem polgármester úrtól, nem kapok meg. Helyette azt a választ kaptam, hogy hulladékanyagból történő útkarbantartás nem engedélyköteles és nem szükséges vízzelvezető árokság. A Pécelen most így épülnek az utak. Egyébként vettük a fáradtságra, kimentünk, megnéztük, hogy ez a hideg aszfalt hogyan működik. Tartsai utca, mindenki elmehet, megnézheti. Az utat kodakulcsával próbáltam egy kicsit megbolygatni, hát nyilván egy útnak, hogyha másfél tonnás autót el kell bírni, akkor egy ilyen kulcsa nem lehetne megkezdeni. Hát meglepődtem, mert úgy ment rá kés a bajba. Azután néztem a vízzelvezető árkokat, mert hogy lehet, hogy mi leszünk hamarosan ezért a kontaktokjuk is felelősek a városvezetés esetén. Magasabban van a ároknak a partja, mint az út szintje, úgyhogy ugróvíz kell 425 betalálni a víztikasztó árokat. Tegnap döntöttek a hatók, összesen 8-an voltunk jelen a 11-ből, Szőlősi, Fazekas, Szentandrási, Karsai, Podmaicki, Zsadányi képviselő urak a termálterület elzárólósításáról. A hitelkeret 200 millióra való emelésével egyidejűleg. Mérhetetlen gondot sejtek a gazdálkodásban. Úgy érzem, mint egy pókerpartiban, ha valaki hatalmasan döföl. Csak az, hogy ez a játék, ez a mi, az önök, a mi adókból megy a mi bőrünkre. Nemrég polgármester úr kifejtette, hogy az adósságkonszolidációban, hogy ez a költségvetés tárgyalásokról volt, amikor rákérdeztem, hogy a polgármester úr,
Én látom, hogy fontosak a civil szervezetek, látom, hogy fontosak a programok. Rengeteg rendezvény van Pécelen, állandóan az Egra városon is. Látom, hogy kell a polgárőrségnek 6 millió forint, ami eddig még soha nem volt ennyi pénzünk, hogy oda tudjuk rakni. De azt is megkérdeztem egyúttal, meg azt is látom, hogy szükségesek az utak, hogy miből kívánja ezt a feladat sereget, vagy ezeket a halmazt megoldani, mert láttam beállítva ezeket az összegeket a költségvetésben. A polgármester úrnak az volt a válasza, hogy kedves Huszák úr, a Fidesz kormány konszolidálta a város költségvetését, úgyhogy most már sokkal könnyebben vagyunk, mint a 3 milliárdos hitel, erre egyébként van jegyzőkönyv is, és akkor innentől kezdve könnyebben veszünk a levegőt. Na most ugye tegnap született ez a döntés, most hogy nyilvánosságot próbáljuk valahogy hozni az emberek körébe, kis fényképezőgépünkkel próbáljuk fölvenni a tévé hiányában a ülésanyagokat. Múltkori alkalommal sikerült egy kis fényképező kamerával rögzíteni, ahogy épp a országgyűlési képviselő úrunkat hibáztatta a polgármester, hogy ezt tegyünk sorra, hogy nem épült újjá 3 hónap alatt. És most a következő választ kaptam arra, hogy hát a polgármester Williams tévében megkapja a lehetőséget, ami ez bajjuk a leginkább jobboldali tévét, hogy tájékoztassa a lakosságot, akkor most ki nem mond igazat akkor, amikor 200 millió hitellel lejelzálogosítjuk szeptemberben, választás előtt 30 nappal a város költségvetését. Ki nem mond igazat, mert tudjuk, hogy ezt a 200 millió forint hitelt csak kormánysegítséggel lehetne visszafizetni, de azt is tudjuk, hogy az útkarbantartás az ugyan működési kiadás, de így papíron írva, de valójában ez a fejlesztésnek volt írva. Tehát a kormány ehhez explicit segítséget nem ad. Ki fogja visszafizetni ezt a hiányt? És ha nem tudja visszafizetni, milyen helyzetbe kerül a kormányengedély nélkül fölvett hitellel a város? 2015. január 1-én, mert hogy áthúzódó, rullírozó folyószámla hitel nem lehetséges. Közbiztonság. Hát ha valaki, akkor én jól tudom, hogy mit jelent ennek a hiánya. 4 év alatt 5 alkalommal törtek be hozzánk, és okoztak több 100 000 forint kárt. Idén már 6 millióra forintra emelkedett a polgárőrség önkormányzati támogatása, de úgy tűnik, hogy nem a pénz az, ami megoldja ezeket a problémákat. Nyilvánvaló, hogy itt is térfigyelő kamerarendszert kellene kiépítenünk, és sokkal mélyebb csoportos elkövetési alakzat elleni összefogás kellene a rendőrséggel kiépíteni ahhoz, hogy erre legyen megoldás. Közlekedés, mindenki látja, hogy Pécelen már 16 000 lakos van, nem tudunk parkolni. És ott továbbra is problémásak a parkolók. Én gyűjtöttem Benkovics polgármester úr idejében 700 aláírás itt a Penny Market előtt, aki emlékszik, hogy legyen parkoló bővítés a egészségház előtt, a katolikus iskola előtt, a református oldalnál. Most el kell mondani, hogy itt volt a precedens a útfelújításra Pécelen. Sajnos reggelente csinálom a fotókat, hogy a szülők egymásnak ugyan szolidaritásból lehetőséget adva megoldják a parkolást, de a halszákás parkoló nem alakult ki, úgyhogy jóval kevesebb a parkolóknak a férőhelye, mint ami a városközpontban szükséges lenne. Én azt gondolom, hogy erre hamarosan azonnali megoldást kell, hogy találjuk. Én sorolhatnám még, hogy milyen terveink vannak, biciklivárokat kellene építeni. Én is szeretek biciklizni, Pécelen is emelek menni a utcára, de nem csak azért, mert évente van X bűncselekmény ellenem, hanem azért is, mert ezeken az utakon ugye átmenő utak vannak Pécelen, elég nagy sebességgel közlekednek a járművek, és a bicikli uta sajnos kimaradt a fejlesztésből, hanem azért is, mert nincsenek parkolós a bicikliket. Én le akarok menni a üzletbe, nem tudom ott hagyni a biciklimet, de olyan kiépített parkolók a MÁV-hoz és a központi helyekre, még be vannak kamerázva. Kultúrház. Hát mi azt látjuk, hogy polgármester szisztematikusan felszámolja azokat a helyeket, ahol a civil szervezeteket, a jobboldali civil összefogás régen működni tudott. Emlékszem, és szerintem a országgyűlési képviselő is emlékszik, hogy itt a Várkában mellettünk kellett megtartani néhány évvel ezelőtt 2011-ben a
államtitkár úrnak, a külügyi államtitkár úr Németh Zsoltnak a látogatását, mert nem kaptunk helyet. Egy államtitkár Pécelen persona non grata volt a Péceli Művelődési Házban, ami azóta már nem is az, tehát gyakorlatilag nincsen közösségi háza a településnek. Úgyhogy nyilvánvalóan ez is az egyik módja annak, hogy kizárjuk a politikai ellenfeleket a közéletből, ugyanúgy, mint ahogy az egyoldalú tájékoztatás is teljes alapos képekkel a Pécel város egyetlen újságában. Sport szabadidő központ, ugye a Topolyosban szerettünk volna ilyet, sajnos ez nem valósult meg, ez sem valósult meg. Én azt gondolom, hogy péceli gyerekeknek is szüksége van sport és szabadidőközpontra, és a Szegednél azért beillogatunk, mert a kormány, hála jó Istennek, nem úgy van, mint 2002-től 2010-ig a baloldali kormány idején, senki nem foglalkozott a gyermekeknek a sportjával, vagy az egészséges életmódra neveléssel, a problémák megelőzésével. Most már nem így van. Uszodára lehetett adni igényt, lehetett adni sportközpontra az igényt, mi ezt is, aztán le is írtuk, be is adtuk. Pécelen nem tudok róla, hogy ilyen képviselőtestületi előterjesztés történt volna, pedig az itteni lakosok, én azt gondolom, leteszik az asztalra ugyanazt, amit az isaszegiek, sőt, lehet, hogy ezek a lakosok, akik itt laknak, azok ugye még többet is érdemelnének, mert rengeteg gyermek és új betelepülő van a migrációs hullám következtében, amivel ugye hiszek annyira nem tud büszkélkedni, hiszen Pécel jó természeti adottsága és közel van a fővároshoz, úgyhogy nagyon sokan letelepedtek. A új városvezetés, tehát rengeteg gondol problémával fog szembe kerülni. Én úgy gondolom, hogy előtte egy megfelelő hozzáértésre és elszántsággal rendelkeznek ahhoz, hogy a városoknak egy kiegyensúlyozott fejlődését írják elő a semmiből. Azért mondom, hogy a semmiből, mert én nem látom a fejlődést. Szocialista polgármester úr által pályázott városközponton kívül igazából a szennyvíztisztító második üteme, amely megvalósul, de arról sem tudunk semmit. Úgyhogy én mindenkit arra kérek, hogy változtassunk ezen közösen. Felajánlom a szakmai hozzáértésemet, az eddigi életemet, a tanulmányaimat, amit most jószerével is Iszegen kamatoztatok, azért, hogy egy jobb élhető városnak legyen. Megkérem azért ismét Robert barátomat, hogy azért a 8 képviselőt mutassa be, akkor utána. Köszönöm a lehetőséget. Nem is tudom, hogy sorba megyünk el a körzeteken, én szerintem ez nem célszerű. Hegedűs Máriával kezdeném. Gyakorlatilag a műszaki végzettsége van, városfejlesztő, településfejlesztő, a Pécel ez városfejlesztő. Mi ezen a területen szeretnénk megtekinteni a munkákat, ő is többletes anyuka, és több szintjén is helytáll az életnek. 98-ban már indult, annak idején 97-ben alakult a Fidesz péceli szervezete, már akkor indult velük, akkor második volt azt hiszem a befutók között, de elkészült Daliska úr, akkor sikerrel az egyes körzetet fogtak. Marika nem, közben a második, melynek István úr, ő egy vállalkozó, akit hát ugye arról lehet megismerni, hogy ő Pécelen már is sok mindent tett. Tehát igazából az ő tevékenységének köszönhető volt a Dán területnek a helyzetbehozása. Akkor nagyon küzdött 2006-ban a város, hogy bevételi forrásokra legyen szert, még abban az időben nem volt konszolidáció kilátásban sem. És aztán, hogy egy nagyon komoly összeg került bele a város büdzséjébe, akkor jóval az addigi ajánlatok fölött, aztán 3000 forintos vételán sikerült egy partnert hozzon a Dán terület megvásárlására. Egyébként itt Pécel lakik közöttünk, és én nagyon megköszönöm neki az eddigi segítségét is a kampányban. Nincs olyan feladat, amire azt mondanám, hogy nem. Ez egy nagyon nagy dolog, hogy minket így tud segíteni, mert sokszor úgy kapjuk a feladatokat, hogy reggel estére legyen elvégezve, és a István ebben mindig partner. De én azt gondolom, hogy te is mindjárt néhány szót mondatom, mert ez így elég.
A hármas választókerületnek vezetője Kádár László úr. Én azt gondolom, hogy őt már mindenki elég jól ismeri. Nagyon sok jót tett a városban a vízművek területén. Rengeteg támogatás érkezett a városba annak az időszakában, amikor ő városvezetésben részt vállal. Nyilván abban az időszakban, amikor a demokrácia kezdett kiforrani magát, voltak feszültségek. Én azt gondolom, hogy mostanára a Fidesz-KDNP egységével már egy olyan bölcs és rátermett embert találunk személyében, akivel komoly eredményeket fogunk tudni elérni. Én csak egy pár szót szeretnék a körzetemmel kapcsolatban. Ugye a hármas körzet az egy nagyon érzékeny a rablásokra és a betörésekre, mert volt augusztus hónapban, hogy egy hét alatt 17 betörés történt. A betörőket a lakók elkapták, de uram, bocsánat, most lehet csodálkozni, mert a 3 csirkefogó az most megint fölütötte a fejét, és lesi, hogy a jó megélhetést biztosítva, hol mit tud majd saját magának elsajátítani. Nagyon lényeges, ugye, amit a Robi is mondott, a felüljáró kérdés, hogy a 2 mostani szintbeli átjáró megmaradjon, és egy a Rákóczi út végén egy átjáró, felüljáró az M0-ba közvetlenül csatlakozni. Tehát ezek a nagy feladatok. Igaz, hogy én mondtam az elején, hogy ugye ilyenek jönnek, de ezek már ugye olyanok, hogy ezek már elindultak. Itt azt tudom mondani, hogy ha nem a Fidesz-KDNP fog most nyerni, akkor ez a jelenlegi és véletlenül jelenlegi csapat, ez a felüljáró kérdés, ez a mi részünknek a temetője lesz. Van azért egy örömhír is, ugye, mert rengeteg igényt hallottunk arra, hogy kellene egy kereskedelmi egységet létesíteni a Vásártér indiai részen. Nos, még hála a Vektornak, ugye fölvettük az Aldival a kapcsolatot, és úgy néz ki, hogy ezt majd sikerül megvalósítani, tehát ezzel is előre fogunk haladni az a rész. És hát ugye a posta és a gyógyszertár, ez egy sarkalatos kérdés. Tehát ezek azok, amit az indiai vásártéri résznek szeretnénk megvalósulni. Köszönöm. 4-es, Márkus János polgármester szólíthatom így. Én azt gondolom, hogy mi nagy háborúban voltunk egymással annak idején, hiszen ugye a Fidesz 98-ban elindult, és hát gyakorlatilag nem voltunk abban az időben még azonos állásponton, de utólag felülvizsgálva a tevékenységét, én magam is megkövetem a Jánost, hogy azért az a rengeteg utcának a leaszfaltozása abban a minőségben, és relatíve jó áron, az egy nagyon-nagyon fegyvertény a péceliek szemébe így utólag látva, hogy azok az utcák tényleg közlekedhetőek most már 12 év távlatában is. Én nagyon örülnék neki, hogyha ezek az utak is így lennének, de nem fog bekövetkezni, pedig azért a János el fogja mondani azt is, hogy egy fillért nem ért az akkori városvezetés ezért. Nyilván az akkori feszültségek okozták azt, hogy nem sikerült úgymond egységbe foglalni a jobb oldal erőit. Most én azt gondolom, hogy minden eredmény, amikor gyakorlatilag néhány szavazattal bukott a Fidesznek a KDNP 4 vagy 5 körzetet, képviselőtestület többségét, és gyakorlatilag egy idei határozatot szórtak ki ellenünk, ami arról szólt, hogy feloszlatták a PC-t, vagy fel fogják oszlatni a PC-Fidesz csoportot, úgyhogy én azt gondolom, hogy ha nagyon szigorúan kell szemben nézem, akkor ez azért megüti a választási bűncselekménynek az alsó mércéjét, hiszen ilyen nagyokat kiszórni ez megfelelő volt ahhoz, hogy a választók ne jöjjenek el abba a számban, hogy egy-két szavazatot a 180 szavazatnál elveszítsünk. Én átadom neked a szót, hogy nem akarok beszélni. Köszönöm szépen.
röviden csak, mert az idő elhaladt, és annyit, hogy nekem különösen aztán nem kell bemutatkoznom, tetszenek ismerni. Péter szülöttjeként én kimondhatom, és ezt szívből érzem, hogy otthonomnak érzem Péter városát. Olyan a megyében kimagasló szinte első helyen sikerült létszámában megválasztanom dr. Szűcs Lajos urat, ugyanazok az emberek, csak ha azok, de azok viszont jöjjenek el és szavazzanak a Fideszre, szavazzanak, mert ebben az esetben van esély arra, hogy más vezetés lesz Pécsen. Én ezt szívből kívánom, az ígéretem az, hogy a lendületem nem csorbult, igyekszünk dolgozni önökkel, önökért a lakosság bevonását. Én szerintem nem kell beszélni. Igen, itt elnök úrtól kaptam is közben egy kis instrukciót menet közben. Ugye nem titoktok Szűcs Lajos elnök úrral, mi együtt dolgozunk, hát most lassan 20 éve. Ilyen-olyan konstrukcióban most ugye 8 évig Pest megye közgyűlésének az elnöke, én meg 16. éve vagyok a Pest megye területfejlesztési Kft-nek az ötvér. És itt az elmúlt 2-3 évünk azért nagyon szorgos munkával és tervezéssel és a Pest megyei szinten a településeket történő egyeztetésekkel telt. És hát elnök úr sokszor fölrólta nekem azt, hogy túl sokat beszélnek. Tehát amikor beletemetkeztem a megye fejlesztésének az ügyeibe, akkor volt, hogy 1 órán túl is bírtam ezzel mutatni a hallgatóságot, és most egy picit így intett, hogy na, látszik, hogy egy családban tartoznak az öcsékben, mert arról is egy picit hosszú mondokat mondok. Nem akarnám megszokorítani a szót. Mi az, amit én hozzá tudnék tenni a település vezetés munkájához? Hát alapvetően egy gazdasági szakembernek tartom magam, közgazdász vagyok, Európa szakértő, és hát többé-kevésbé ezen a területen is dolgozom. Ahogy említettem, most a legfontosabb feladatom, és ez egy nagyon megtisztelő és komoly feladat, hogy Pest megye egészére készítjük a 2020-ig tartó uniós fejlesztési források felhasználásához kapcsolódó megyei fejlesztési dokumentumokat, programokat. És éppen most a múlt héten kezdtük el második körben a megye település vezetőivel, települési szakemberével egyeztetni a település szintű projekteket, ki mit szeretne, és ezeket próbáljuk összehangolni az uniós finanszírozási lehetőségeket. És én azt gondolom, hogy ez az a terület, amin Pécelen tud még segíteni, amiről a Robi kevésbé beszélt talán. Tehát Pécelen az elmúlt 2 évben összességében keveset beszéltünk, és még kevesebbet tettünk. Gazdaságfejlesztés, munkahelyteremtés. Ugye jól látjuk azt, hogy az országban a települések azért fejlődnek szépen. Döntően uniós forrásoknak, de azért forrásoknak köszönhetően, és nagyon sok település közben megújult, nagyon sok óvoda iskola megépült. Viszonylag kevés azoknak a településeknek száma, hogy Pest megyében nagyon megbízottságok, hogy a gazdaság fejlődött volna, hogy munkahely teremtődött volna, hogy az ingázás csökkenjen ezeken az agglomerációs településeken, mint amilyen Pécse, ugye a lakosságnak a 90%-a bejárt a Pest más településekre dolgozni. Én azt gondolom, hogy nagyon határozott gazdaságfejlesztési politikát kell, stratégiát kell Pécselnek is kialakítani, hiszen itt van az elmúlás, vannak jó pozícióban lévő területeink, és nem csak az ipart meg a szolgáltatást lehet fejleszteni Pécelen, hiszen rendkívül szép a természeti környezet, kulturális adottságok elég, ha csak itt körülnézünk a kastélyban, ahol ülünk, de hál' Istennek vannak más kastélyaink is, és egyéb olyan kulturális örökségeink, amikkel lehetne turizmust fejleszteni, az itt élők életminőségét is lehetne javítani, meg munkahelyeket, előttőket lehetne generálni. Tehát én alapvetően ezen a területen szeretnék dolgozni, hogy ebben szeretném Pécelen munkáját segíteni. Láttam azt, hogy más településeken, ahol van egy ilyenfajta tudatosság a településvezetésben, és nagyon komoly eredményeket tudtak elérni. Nálunk ez Pécelen mindez ideig nem valósult meg. A másik dolog, amit én is nagyon fontosnak tartok a nagycsaládosnak, hiszen nekem is 3 gyerekünk van, hogy a családok életfeltételeit javítsuk. Ehhez nagyon sok minden kell. Ez kell az, hogy épüljenek járdák, ahol a gyerekeinket elmerjük engedni egyedüliskolába. Legyenek kerékpárok, ahol mi is, meg a gyerekeink is kimennek menni kerékpározni. Kellenek játszóterek, nem csak azért, mert a gyerekeknek kell, hogy tudjanak ahol játszani. A Pécelen egy játszótér van a Csatáriban, ahol minden választási körzetben minimum 1 kéne, de inkább több. Hanem mert ezek is olyan
vissza tudunk kerülni. Kellenek olyan intézmények, olyan óvodák, bölcsődék, olyan iskola, ami nem csak külsőleg újul meg, hál' Istennek ebben tudtunk előrelépni az elmúlt időszakban, hanem tartalmilag is meg tudunk. Tehát az oktatás minősége is olyan. És ne kelljen pécelieknek már kisgyerekeket máshova, 17. kerületben vagy még messzebb városba. Tudom, 3-ból 2 gyerekemet nekünk is ilyen olyanokból máshova kell, hogy vigyük. Én azt gondolom, hogy egy kisgyereknek otthon kell felnőnie, a lakóhelyéhez közelekkel iskolába járni, aztán majd, ha már szányra kapott, ha már nagy középiskolába egyetemet, és nyilván akkor már a főnökből máshova. Tehát én ezekért a dolgokért szeretnék tenni, és azt mondom, hogy ehhez tudok hozzátenni a városokat. Köszönöm szépen! Dejavű érzésem van, mert 4 évvel ezelőtt, amikor a katasztrófavédelem még adta a helységét, nem tudom milyen befolyásnak, akkor még tudtunk helységet biztosítani magunknak, akkor hasonló beszédben hangoztak el, hasonló volt a programunk, és úgy tűnik, hogy semmiben nem változott a településnek a hiányossága. Tehát ugyanúgy nincsenek játszótereink, lemegyünk a Piasztérre, városközpontba vásárolni gyerekekkel, egy WC-t nem találunk az egész településen. Márcot voltam, és 100 méterenként van WC. Egy kisgyerekes családnak ez egy komoly probléma. Tehát emberek vagyunk, nyilván vannak szükségleteink. De ugyanígy a postára, ha beállnak, ugyanazok a problémák vannak. Én emlékszem, mint a Miklós készítette a Óvertbaitos előadást, hogy a postán mennyien állnak sorba. Most annyi változott, hogy a 6 ablakból már csak 2-en szolgálnak ki, és 16 000 vettünk. És még hosszabb, most már lassan nem a postáig ér, hanem a Penny Marketig. Ugyanígy a katolikus iskola előtti parkoló helyzet az is egyre fokozódik, tehát most már nem egy sorba állnak az autók, hanem 2 sorba járnak mellett. Úgyhogy én átadnám, itt azt mondanám, hogy belegondolunk a részletekre az út a következő képviselőt asszonyoknak, és Márkus Tiborné képviselői nevén Baorsolya részéről megkérném, hogy rövid bemutatkozást tartson. A szöveges anyagát mindenki saját maga készítette az újságba, és az olyan nagyon jól összeszedett anyag volt. Először is szeretném megköszönni azt, hogy nagyon sok támogatást kaptam. Abban a körzetben indulok, ahol én felnőttem gyermekként, és nagyon sokan megismertek gyermekkoromban, és tényleg nagyon könnyű volt összeszedni az aláírásokat, nagyon nagy élmény is volt mindenkivel újra találkozni. És kapcsolódnék a Miklóshoz és a Róberthez abban, hogy én gyógypedagógus vagyok, gyógypedagógusként dolgozom, és 5 gyermekem van. Tehát mindenképpen így a gyermekekkel nagyon fontos dolognak tartom azt, hogy a gyermekeink hogy nőnek föl, és azt, hogy tényleg tétszer sajnos az én gyermekeim úgy nőttek föl, hogy nem volt játszótér, most már ők egészen nagyok. Nem tudtam őket elengedni biciklizni, szinte semmiféle olyan közösségi hely nem volt, ahol bizalommal nyugodtan elengedhettem volna őket, és ez egy olyan sürgető szükséglet itt a városban. Nagyon-nagyon sokan költöztek itt kisgyermekekkel, nagyon sok a középiskolás, tehát erre szüksége van a városnak, hogy ezen változtasson. Ez is, ahogy már szó volt róla, minden választáskor egy óriási nagy kampánytéma, és utána nem lesz belőle semmi. De én úgy gondolom, hogy mi nagyon-nagyon komolyan gondoljuk azt, hogy ha bekerülünk, többségbe kerülünk, akkor ezen biztos, hogy változtatni fogunk. És én ezt tartom a legfontosabbnak. Köszönöm szépen! El kell mondanom, hogy ebben a tekintetben is egy kicsit dejavű érzésem van. 4 évvel ezelőtt egy szőke hölgy mondott hasonlóan szép szavakat, nem ilyen jó összefogottan, azt el kell mondjam. De ugye velünk indult ugyanebben a választókerületben, nem titok a neve, hiszen képviselő közéleti személyiség, Tóthné Szent Andrássy Csillának hívják, most egyébként nagyon sokszor azt mondja, hogy ő Fidesz tag, ami egyébként így is igaz, de hogyha indul a Fidesz ellen abban a pillanatban, az alapszabály szerint elveszti a tagságát.
Azt is el kell mondjam, hogy miért nem a Csilla indul. Csilla azért nem tud indulni, mert azokat az etikai alapelveket, amiket mi a választási programunkban önök is megkapták 4 éve leírtunk, azokat ő megsértette a péceli polgárokkal szemben. Olyan adórendeleteket szavazott meg a függetlenekkel együtt, amik törvénysértőek, alkotmánysértőek, Magyarországgyűlésnek a törvényalkotói tevékenységével szembe mentek. Ilyen személy nem indulhat a Fideszben. Tegnap a döntésben, amikor 200 millió forinttal terhelték a városnak a hitel állományát, ezzel a rulírozó hitel állományával, és a termeltetett eljelzálogosították, rajta mondott, hogy ez a döntés átment. Ugyanúgy rajta mondott, ha jól emlékszem, a település szerkezeti tervnek a véleményezési szakaszának az eljárása, ahol azt kell elképzelni, hogy kaptunk egy olyan anyagot, amiből semmi nem derült ki. Főépítész úr nem tudott választani a kérdéseimre, SMS-elben sem, ÖTV-elben sem. Én magam képviselőként nem tudtam, hogy miről döntenek, én nem elszavaztam, mert hogy elmondtam, hogy miről döntenek. Ezt majd a YouTube-ra fel fogjuk rakni az ülésművet is. És egyben az utolsó sorban a új jelöltünk, Takács Csaba úr, aki informatikai diplomát szerzett. Ő ezen az oldalon már sokat beszéltünk arról, hogy amit az elején mondtam, hogy interaktív város kellene létrehozni, ahol a lakosok között be tudnak avatkozni, és akár más önkormányzatoknál YouTube-ra föl tudnánk rakni a mobiltelefonon, lehetne részt egyetemre a képviselőtestületi ülést, és lehetne látni a képviselőtestületi munkát, tehát nem virtualitásként. Egy újságban, amit leírnak, azt akarom, igaz, akarom, hogy intézem, sajnos nem igaz, annak kell hívni a polgároknak. Tehát én azt mondom, ebben a oldalból nagyon tudná segíteni a munkánkat. Úgyhogy én kérném, hogy mutatkozz be, mikor költöztetek ide, mi a motivációt, mit tudnánk hozni ebben az informatikai fejlesztésben. Magammal egyébként elég rövidre sikeredett a oktatásokban az anyagomban, amit talán önök is megkaptak és olvastak. Tehát 2000-ben költöztünk ide Pécre, egy viszonylag is beköltöző vagyok, nem egy ilyen nős Pécre, hogy sokszor hallottam itt az idénarosokról beszélve. Ráadásul még egy picit megismerődni ezért, mert nem abban a körzetben indulok, ahol lakom. Tehát sokan meg is kérdezik, hogy valóban itt lakunk-e vagy nem, mert nem ismernek nagyon az emberek. Próbáltam bemutatkozni és próbáltam ezeket a dolgokat elmondani, hogy természetesen ettől még tudom képviselni őket és tudom megérteni a problémáikat, hiszen körzetek között gyakorlatilag azt mondom, hogy hasonló problémák van. Tehát 2000-ből visszatérek egy picit, 2000-ben költöztünk ide, gyakorlatilag 2 gyermekem itt született, feleségemmel így kezdtek meg gyakorlatilag friss házasként az életünket, és így cseperedtek, és jelenleg a kisebbik még itt is jár iskolában, az már ugye Gödöllőre jár iskolába. Amit tudni kell rólunk, hogy mindenképpen Pécselért szeretnénk tenni, és akár ilyen önkéntes munkából, és hogy korábban részt vett, illetve a feleségemet is lehet mondani, hogy inkább részt vett a vállalat a város munkájában. Én mindenképpen azt tudom, és tényleg azt tudom, az én kis körzetemnek, a 8-asnak, ami a viszonylag komoly beruházások előtt és problémák előtt áll, ugye néhány említettek már korábban a felügyelő projekt, a Pesti az egyik legfontosabb és leghosszabb terület. Természetesen nem csak azt hiszem, ez a Pesti úthoz kapcsolódó környék is, de azt fog arra szembesülni ezzel a felügyelő projekttel is egyben. És azt, mint ahogy én itt láttam és beszéltem az itt lakókkal, gyakorlatilag nem nagyon tudnak az itt lakók ezt. Tehát azt lehet mondani, hogy azzal szembesültem, hogy tényleg, ahogy mondta Robi is, hogy voltak tájékoztatók, de igazából ez nem jutott el az embereknek. Tehát azt lehet mondani, hogy úgy döntenek és úgy születtek döntések korábban, hogy ezt valóban nem tudták a megfelelő módon és intelligens polgárokkal megvitatni. Úgyhogy ezért is mondom én, és próbáltam is ezt akikkel tudtam beszélni, és talán önök is néhány olyan, akivel személyesen is tudtam beszélni, tehát itt az ajánlások révén is próbáltam ugye kapcsolatot tartani. Ugye a későbbiekben is így szeretném tenni, tehát próbálok kicsit a lakosságért tenni, és természetesen az én
mondjuk úgy, hogy munkatapasztalata, mert én is a 40-es éveimet járom, bár sokan mondják, hogy nem látszik rajtam. Azt kell, hogy mondjam, hogy ebből a tapasztalatból próbálok meríteni, és természetesen az informatikai téren kicsit mélyebb a tudásom, mert természetesen az itteni városvezetés munkájára is megpróbálom levinni, és ezzel próbálom még talán segíteni az itteni munkát, amennyiben engem tudnak támogatni. Nagyon szépen köszönöm előre is, és még egyszer nagyon szépen köszönöm a bizalmukat, az előzetes bizalmukat, különösen azok, akik az én választókörzetemben ültek, és megtiszteltek a figyelmüket. Köszönjük szépen a bemutatkozást. Egyébként azt gondolom, hogy most tényleg olyan fiatalabb kinézetű arcok van. Egyébként a képviselői tevékenység az minden év duplán számít, tehát de én azt vettem észre, hogy az éjszakákban is beletűnik az embernek a tevékenységet, még amikor hajnali 3-kor is fölébredt, ez biztos, hogy ilyen döntést kell hozni, az azért majd rá fogja nyomni a bölcsességet elképzelő rácokra és a pecsétjét a harcoknak. Én azt gondolom, hogy mindenki bemutatkozott. Harag Péternek megköszönjük a türelmét, mert ugye leelőztük őhoz elég a közösségnek elég illetlenek voltunk egy kicsit, úgyhogy így megkövetjük a Pétert, és megköszönöm, hogy megtisztelt a jelenlétével. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt jelöltek, hölgyeim és uraim! Én ma nem vettem fel az órámat, ha valakinél van, 5 perc volt egyetlen a kezén. Köszönöm van. Erre a kérdésre rögtön válaszolok. Azt következik abból, hogy ugyanaz a politikai családhoz tartozik a helyi vezetés, mint a kormányzat, meg a parlamenti többség, hogy könnyen lehet érvényesíteni ezt a kapcsolatot a város érdekében. Ennyit nyugodtan ki lehet mondani, ez természetes. Amit röviden el szeretnék mondani, hogy ha már a politikai családot említettem, azért vagyunk mi a Fidesz megyei elnöke, egyben a település képviselője, illetve a KDNP megyei elnöke, hogy erről a politikai családról mondjuk valamit. A helyi dolgokról nagyon sokat hallottunk. Amikor bejöttem, akkor én értettem legkevesebbet. Ehhez most már sikerült olyan tanfolyamon részt vennem, ami eligazít ebben a kérdésben. Tehát ennek a politikai családnak van eszmeisége, van szervezete és van teljesítménye. Az eszmeisége nyilvánvaló, hiszen két világnak a részesei vagyunk. A másik világ, ami távol esik a polgári keresztény nemzeti világtól, az egy neoliberális baloldali világ, a kettő nem járható át. Ők az individuumban gondolkodnak, mi az emberben, aki közösségi lény. Tehát számunkra fontos a család, elhangzott és példákat is tanultunk, fontosak a civil szervezetek, a lakóközösség, az egyházi közösségek, a nemzet egésze, és fontosak a normák, amik irányítják az életünket. Tehát van eszmeiségünk, van szervezetünk, és itt kell kimondani azt is, hogy ebben a településben is máshol az én körzetemben például Vácon, ahol a Fidesz-KDNP szervezetei versenynek egymással, most megtörtént az összefogás. Ez nagy reményt ad arra, hogy eredményes is lesz. A szervezet persze azt is jelenti, hogy a kormányzat, a parlament és sok önkormányzatnak a testülete képes azt az eszmeiséget és azokat a törekvéseket profi módon megvalósítani, amikor az előbbi alapnak csak egy mondatot. Nagyon fontos, nézzék meg, hogy a rendszerváltás kezdete óta hány politikai szervezet tűnt el, vagy került padlóra. Azok maradtak fent, akik jól szervezettek voltak, ebbe a frakciónak az együttes megjelenésétől kezdve sok minden beletartozik. Beletartozik a kampány profi szervezése is, a mozgósítás, mint egy nagyon fontos feladat. De erről úgyis beszélnek majd ezekről a részekről. És harmadszor ennek a politikai családnak van teljesítménye. Ha semmi más nem mondunk, csak az emberek a társadalom érdekében tett lépéseket, a rezsicsökkentés lépéseit átélünk és tapasztaljuk annak az eredményeit.
vagy most, ami napirenden van, azoknak az eladósodott családoknak a megmentése, akik a devizahitelek kapcsán olyan helyzetbe kerültek, akiket a profit éhség tett tönkre egy olyan neoliberális gazdaságpolitikának az eredményeképpen, amelyből hiányzik a felelősséget vállaló államnak a közbelépése, és most erről van szó, a mi gazdaságpolitikánk ezt alkalmazza. Akik felelősen tudnak gondolkodni, az állam képviselői, azok meggátolják, de irányítsák és adjanak irányt a gazdaság egyébként természetesen saját törvényei szerint működő gazdaságra. Tehát eszmeiség, szervezet és teljesítmény az, ami mögöttünk áll, és ez adjon öntudatot egy ilyen választásnál, ahol nekünk kell meggyőzni az embereket mindenről. Hát ehhez kívánok sok sikert a 2 percet. Elnézést a 5 percet.